Békés Márta, hétfőn a hetes még nagy úr. Hétfőn még nagy úr a hetes, hatalma is félelmetes. Mindenkit felír, aki rossz, mert hétfőn még minden tilos. Elbánik bárki csibésszel, még a barát sem kivétel. Ablakot nyit, csak neki jár, táblát ő most, ez a szabály. Ülni senki sem merészel, osztály vigyázz, ha vezényel. Jelenti a napot s időt, és hogy ki nem váltott cipőt, meg hogy ki hiányzik, s miért, és hány fő, aki tetten ért titokban galacsint hagy úr. Hétfőn a hetes még nagy úr, kedden a hetes már kedvesebb, segíthetsz neki egy keveset. Ha e kegyért cukrot kaphatott, tőle bárki tárhat ablakot, ám naplóhoz nem nyúl, csak barát, és még büszkén kihúzza magát. De későket nem ír fölmenten, kedvesen már a hetes kedden. Szerdán a hetes már lustul, miénk a tábla krétástúl, hatszor is lemosjuk mi magunk, dátumot ingyen írhatunk, legyintünk mikor fegyelmez, végül úgy is megkegyelmez. Már nem olyan félelmetes, lustul már szerdán a hetes. Csütörtökön a hetes is másról, elmaradt házit valaki másról. Ám ez alatt dolga lenne tenger, a hetes is valahol csak ember. Mi segítünk, ez a rend mi nálunk. Matricáit mindent megcsinálunk, csak a jelentésre legyen gondja, majd kicsit csütörtök van, mondja. Pénteken a hetes is már fáradt, kicsit késett, azért pihek párat. Szenvedései ma véget értek, a hetesnek legszebb nap a péntek.